Itt vagyok újra, üdvözlök szeretettel benneteket is. Jelenkezem az 5. helyige hirdetéssel. Barátok a bajban, erről fogok nektek beszélni. Ekkor elindult Jonatán, Saul fia, és elment Dávidhoz az erdőségbe, és erősítette az Istenbe vetett bizalmát. 1. Samuel 23.16. Jackie Robinson volt az első afroamerikai, aki a profi baseball ligában játszhatott. Szinte minden stadionban sértegetésnek és bántalmazásnak volt kitéve. Egyszer hazai pályán a Brooklyni stadionban hibázott, és a szurkolói azonnal ellene fordultak. Ott állt megalázottan, miközben a nézők fújogtak. Ekkor egy másik játékos, P.V. Rész, odafutott mellé, karját a vállára tette, és együtt néztek szembe a tömeggel. A lelátó néhány másodpercen belül elcsendesedett. Évekkel később, amikor Robinsont beválasztották a baseball hírességek csarnokába, azt mondta, Riz vállamra tett karja, mentette meg aznap a karrieremet. Jézus tudta, hogy Péter hibázni fog, hogy el fogja árulni őt. Mégis kegyelmével ajándékozta meg már előre. Hallgass csak, mit mondott neki. Ha majd megtérsz, erősítsd a testvéreidet. Lukács 22.32. Amikor Isten helyre állít az ő szeretetével, fordulsz mások felé is. Amikor Isten helyreállít az ő szeretetével, fordulsz mások felé is. Olyan természetes lesz ez számodra, mint a lélegzetvétel. Meg fogod élni ezt az igét. Erősítsétek a lankadt kezeket, tegyétek erősé a megroskadt térdeket. Mondjátok a remegő szívűeknek, lejjetek erősek, ne féljetek. Íme jön Istenetek. Ézsaiás 35.3 és 4. Jonatán, Saul fia elmint Dávidhoz az erdőségbe, és elistette az Istenbe vetett bízolmát. Ha úgy érzed, mintha egy sűrű erdőben bolyonganál, akkor szükséged van egy Jonatánra. Ilyenkor igazolódik a régi mondás, amikor jól megy a sorunk, sokan ismernek, de a nehézségek idején tudjuk még, hogy kik az igazi barátaink. Ők azok, akikhez a gondokban is fordulhatunk. Ha úgy gondolod, hogy valaha szükséged lesz egy ilyen barátra, légy te magad is ilyen barát.
Igen, szép volt. Na jó, és Anyika voltam, köszi, hogy meghallgattatok, hónap majd elinkezem a következő gáizdatéssel, szép álmokat, minden jót, sziasztok, Isten áldjon, sziasztok, minden jót, a nappal néztek, szép napot, így van, legjobbakat, sziasztok.